A BMW Bike Marathon 2016-os nemzetközi motoros túraverseny lebonyolítási rendjét, időrendjét és szabályait szeretném ismertetni az érintett érdeklődőkkel. 2016. 7. hó 15-én pénteken 10 órakor fog indulni a verseny regisztrációja a rajt helyszínén, a BMW Motorrad Lejjel szalonban, Győrben, a Sauter Ferenc utca 9 szám alatt. Legkésőbb 10 órakor szeretnénk kérni mindenkit, hogy itt jelenjen meg, kezdje el a regisztrációt, ennek 11 óráig le kell zajlania. Fél 12-kor egy közös versenyzői megbeszélés után, amelyen bármilyen felmerülő kérdésre még választ kaphattok. Pontosan délben az egyes rajtszámú csapat megkezdi a versenyt, és másfél percenként követik ők a többiek. Ezen az első pénteki napon mintegy 360 kilométeres versenytáv várja a csapatokat, amelynek a végén Szombathelyen a Ady Endre tér 3 alatti kollégiumban fognak célba érkezni, itt is lesz a szállás és egy közelben levő étteremben a vacsora. Azonban itt most még nagyon nem lehet majd jól érezni magatokat, ugyanis másnap szombaton, tehát 16-án reggel 7 órakor ismét az egyes rajtszámú csapat, és aztán megint 90 másodpercenként a többiek elrajtolnak, és a verseny hosszabbik napja, több mint 500 kilométeres napja, ez ekkor fog következni, amelynek a végén ugyanerre a címre kell visszaérkezni, és itt egy kötetlenebb, lazább és hosszabb ideig tartó vacsora, eredményhirdetés után másnap már csak a hazaút lesz a program. A BMW Bike Marathon túraversenyeken megszokott módon rajzos roadbook jellegű itinerrel kell majd tájékozódni. Ezt most látjátok is itt a képen, természetesen ez a tavalyi versenyből származik ez az itiner részlet. Az egésznek a lényege az, hogy ameddig új utasítást, új rajzos utasítást nem kaptok, addig mindig a főútvonalon kell haladni. Minden olyan esetben, amikor elsőbbséget kell adnotok, vagy pedig le kell térni a főútvonalról, akkor fogtok kapni valamilyen rajzos utasítást. TL-ágazásoknál nem mondjuk meg azt, hogy milyen tábla van kiírva, amikor egy főútról valahol le kell kanyarodni, akkor nyilvánvalóan egy ott található feliratra utaló információt találtok a rajz alatti kis kék területen, és ezt kell megtalálni, és ebben az irányban kell folytatni az utat. Ami az egésznek a lényege, hogy az egyes itinerpontok közötti távolságok, azok szándékosan nincsenek megadva. Mint ahogy semmilyen egyéb olyan támpont sem szerepel az itinerben, amelynél nem kell elsőbbséget adnotok, tehát sem a vasúti átjárók, sem a határátkelő helyek nem lesznek benne. Ez adja igazából a nehézséget, soha nem tudod, hogy a következő soron következő pontig 50 métert, vagy pedig esetleg 50 kilométert kell megtenned. Éppen ezért rendkívül fontos az, hogy a figyelmes motorozás és a körültekintő motorozás legyen az elsődleges szempont, nem pedig a száguldozás. Az útvonal mellett természetesen előre meg nem adott távolságokban pontőrök helyezkednek el, akiknek az a dolga, hogy az előre megadott információs lapokon, ebből most láttok egyet, amelyik egyébként már ehhez a versenyhez tartozik, ilyen információs lapokon megadott feltételeknek a betartását ellenőrizzék. Itt kapjátok meg azt, hogy ha speciál szakaszról van szó, akkor milyen pontos átlagsebességet szeretnénk érni, de itt azt is megadjuk, hogy ezt a szakasz teljes hosszából mekkora rész utántól fogjuk garantáltan ellenőrizni, előbb semmi szín alatt. Ez azért nagyon fontos, mert a bejárás során mi is ügyeltünk arra, hogy ettől a megadott kilométerszámtól a szakasz végéig valóban képesek voltunk tartani a kért átlagsebességet, tehát nem olyat kérünk tőletek, amit egyébként kvázi lehetetlen kivitelezni. A közlekedési szabályok betartásával gyakorlatilag ez az átlagsebesség fog kijönni úgy, hogy életszerűen, de azért lehetőleg élvezetesen motorozzunk. A pontőrök ellenőrzik a csapatvezető motor kilométerórájának az állását, nyilván ezt később az előzetesen a rajtnál megadott korrekciós szorzóval korrigáljuk, és így vetjük össze a pontos referencia kilométerünkkel, amit mi mértünk a bejárások során, és ebből fognak származni hibapontok, ugye kilométerenként kapjátok a hibapontokat.
Az átlagsebesség betartása szintén nagyon fontos és rendkívül nagy jelentőséggel bír. Fontos információ, hogy ha valaki gyorsabb az átlagnál, az sokkal több büntetőpontot kap, mint hogyha lassabb az átlagnál. Tehát itt is a megfontolt haladás és a körültekintő navigáció sokkal kifizetődőbb, mint hogyha valaki nagy tempóval száguld az útvonalon. A pontőröknél semmilyen más dolgotok nincs, mint megállni, ugye őket könnyű lesz beazonosítani, mert a csapatvezető motorosok által is viselt sárga láthatósági mellényt jól láthatóan ki fogják tenni valahova az út mellett autóra vagy motorra, és nyilván ők is fognak figyelni arra, hogy észrevegyenek titeket, tehát integetnek, majd megálltok náluk, gyorsan rögzítitek a kilométeróra állást, a pontos időt, ezt a csapatvezető motorpilótája egy aláírással jóváhagyja, és nyilván a kiadott pihenőidő után már mehettek is tovább, tehát ugye az információs lapon rajta lesz az is, hogy mi a szakasz minimális, maximális átlagsebessége. Ezeket azért fontos betartani, mert hogyha nem teszitek, akkor nagyon jó eséllyel a pontőr vagy még, vagy már nem lesz ott a helyszínen, tehát ezektől azért ne csúszhatok ki semmi szín alatt, és hogyha a megfelelő pihenőidőt letöltöttétek, akkor mehettek is tovább. Valamennyi pontőr üzemanyag töltőállomáson fog elhelyezkedni, tehát itt a 15 vagy 30 perces pihenőidők alatt tankolni is fogtok tudni, és ugye a szabályzatban lefektetett módon az biztos, hogy egyetlen szakasz sem lesz hosszabb 200 km-nél, tehát maximum ennyit kell megtenni egy tank benzinnel. Abban az esetben, hogyha valamelyik csapatból műszaki hiba vagy bármilyen egyéb okból az egyik motor feladja a küzdelmet, akkor hogyha ez a csapat 3 motorból állt, és nem a csapatvezető motor, amelyiknek ugye a referencia kilométere elengedhetetlen az értékeléshez, adja föl a küzdelmet, akkor a másik 2 versenyző még folytathatja a csatát. Abban az esetben viszont, hogyha a csapatvezető motor is kiesik, vagy egy 2 fős csapatból esett ki a kísérőmotor, akkor sajnos nem lehetséges a szabályok értelmében a további folytatás. Minden egyes szakasz előtt megkapott tájékoztató lapon ott lesz a megfelelő kapcsolat. Azt szeretnénk kérni, hogy elsősorban Marjai Péternek jelezzétek telefonon azonnal, hogyha ilyen történik, hogy a pontőrök a továbbiakban már ne számítsanak rátok. Amennyiben jármű hazaszállításra vagy bármilyen egyéb mentésre van szükség, nyilván műszakira gondolunk, akkor is Pétert hívjátok, ugyanis ebben szintén fog tudni segíteni. Nagyon jó és biztonságos versenyzést szeretne a BMW Motorrad magyarországi képviselete és a Bike Marathon Egyesület is kívánni minden érintettnek. Érjetek sikeresen célba, élvezzétek végig ezt a fantasztikus útvonalat, és szombat este kívánom, hogy együtt ünnepeljük meg a győzteseket.